Mai szakértő vendégünk Gazsi Gizi, akivel a jóslás egy olyan területéről fogunk beszélgetni, hogy konkrétan, hogy arcjóslás, ugye az arcunkról fogsz jósolni. Van ilyen terület egyébként? Rajz, vagyis arc elemzésnek mondom én. Ja, értem. Uh-huh. Tehát, hogy elemzed az arcunkat, az mondjuk nem egyfajta jóslás? De lehet jóslásra is, de azért nagyon fontos, hogy akkor látom azt, hogy például, hogyha eljön hozzám valaki, és hoz egy fényképet. Uh-huh. Valaki másról? Valaki másról, párjáról, vagy bárki másról, akkor én már látom azt, hogy az milyen ember, mire kell neki odafigyelni. Várj, és mondjuk, hogy a két ember mennyire passzol, tehát akit a képen azt hozott, is. Illetve ő maga. Jó kezdet. Igen, tehát mi mondjuk passzolunk? Tehát, ha mondjuk ti passzoltok nagyon így együtt, ez nagyon jó, ez szuper, jó párosok vagytok. Ez, most ilyenkor miről beszélsz? Szakmai részről, vagy párkapcsolati témában lennék jó? Párkapcsolatról most ne beszéljünk, mert ugye neked ott van a gyerek. Hát a Lucának is van. De nem baj, de azért párkapcsolatról most itt ne beszélgessünk, mert nem lenne jó, inkább mint munka, inkább mint kolléga, ami nagyon jó párosok vagytok, de ennél többre nem menjünk most el. Ez a másik oldalára. Mit látsz mondjuk Lucának az arcán? És azt akartam ilyen kérdezni, hogy az is fontos, hogy mondjuk beszélgessen veled, lássad a mimikáját, vagy elég mondjuk neked egy fotó? Nem a mimikából, a mimika is más, meg a... Odaülök mellé addig, amíg nézzük, mert közben elemezzük. Gyere Krisztián, elemezzük. Igen. Na most azért, hogyha egészségről beszélünk, azért az gyönyörű a szeme, igen, a szája és a személy. Ezek fontosak, ugye? Igen, ez neked is. Ez nagyon jó. De a vese például nagyon sok helyen mutatkozik, most nem nálad, úgy általában, hadd beszéljek most úgy általában, aki ugye kérdezi, hogy milyen problémája van. Egészségügy benne van az arcban. A vese itt mutatja, hogyha valami probléma, és a szem alatt is. Az fáradtság, úgy hívják. Nem, de mondjuk nem, a táskákból látod, vagy táskákból, cipelünk táskákat? A szem alatti táskából, vagy... Nem, a színezésből lehet látni, és a vonalakból lehet látni. Nőgyógyászati problémákat, emésztőrendszeri problémákat, hogy a vastagbéllel van problémája, vagy a tüdejével van problémája, májával van problémája, az mind látszik. Tudod, mi a baj, Gizi? Hogy ma te leszel a szakért. És ma azon gondolkodtam, hogy telefonon keresztül hogy fognak megmutatni neked fotót. Nem, a számokból fogok én most nézni. Ja, jó, tehát szakértőként, hogy... Persze, mert hát fotót csak nem tud mindenki küldeni, de számokból, születési évéből fogok tudni. Neked pedig azt mondanám, ő egy nyílt érzelmű ember, kimutatja az érzelmeit, te ellentétben, te pedig... érzelmi ember vagy, de nem mindig azt teszed és azt mutatod, ami belülről van. Sokkal több érzelem és sokkal mélyebb dolgok vannak. Ne adjál ki teljesen. Nem, de azt tudod. Én érzelmes ember vagyok, igen, és ez rólam egyszerűen hihetetlen, azt szokták mondani. Hát igen, kifelé teljesen mást mutatsz és mást adsz, mint ami belülről van. Pedig nagyon össze tudsz törni, hogyha érzelmileg valaki hogy egy kicsit. Hogyne, én tudod, hol vagyok? Engem épp, hogy a padló meg tud fogni. Ezt én tudom, én hát ugye... Már de aztán mindig felállunk belőle. Föl, persze, kénytelen vagy, mert ugye addig rugdosod magad, amíg föl nem állsz. De nagyon jó. Beszéljünk egy picit akkor érzelemről. Tényleg, igen. Hogy szerintem egyébként a nők egy szakításon sokkal hamarabb túlesnek, mint mondjuk a férfiak. Nem igaz. Ez a jóslás alkalmával is beigazolódik egyébként? Most vice versa. Ami azt jelenti, hogy vannak olyan férfiak, akik... egy év, másfél év, vagy most elég jók sok, a számok. Elég sok ilyen van, ami... Nem tudja magát túltenni. Tíz évig, vagy még tovább is, és 10 év után eljön, hogy csináljak neki egy szerelmi kötést, amit én nem fogok megcsinálni, mert ez már, már nem a karmához tartozik, hogyha 10 éven keresztül már nem voltak fontosak egymásnak, akkor nincs értelme. A nők lehet, hogy könnyebben túljutnak, de abban is van egy olyan bolygóállásnak kell, hogy így már bele kell menjek egy kicsit a horoszkóba, ami azt jelenti, hogy ha olyan állások vannak, például nap, hold, Szaturnusz állások vannak, akkor egy kicsit megpróbál mindenképpen túljutni rajta. De csak akkor tud túljutni, hogyha van neki egy másik olyan férfi az életében, akitől megkapja ugyanazt, vagy még többet, mint amit eddig kapott. A nyár most azt gondolom, hogy a nőknél inkább az van, hogy közvetlen a szakítás után zuhannak meg nagyon, de utána szebben ki tudnak jönni. Szembe, a férfi meg akkor, hogy na, hogy szakítottunk, kidobtam, kész, ennyi volt, és utána, amikor rájöttek. Akkor rájön, hogy az volt az igazi. Hogy, igen, hogy az volt az igazi, de ez tényleg így van. Úgyhogy ez... Hányan síratnak még engem mindig. Még nem csörgött le a 10 év. De is úgy van, hogy
exek mindig vissza-vissza akarnak jönni? Hát ez egy van ilyen egyébként? De tudod, azért aki a múltat éli, a jelent nem, úgyhogy a múltba nem kell visszamenni. Úgyhogy mindig én a jelent és a mostot. Nekem erre van egy egyszerűbb mondatom, az, a múltad okkal nincs benne a jövődben. Hát, ugye? Ugyanez. És ezt nyugodtan használhatod majd egyébként. Nem fogom használni, mert nekem is azt akartam elkezdeni, hogy itt most nyáron ez egyfajta segítség nekünk, a jó idő, hogy kinyílnak a virágok, hogy megyünk strandolni, és a szerelem, ez most azért jobb időszak mondjuk mindenkire nézve? Igen, vannak emberek, akik a nyarat és a tavaszt várják, hogy akkor majd a fák rügyeznek, és a szerelem is bimbózik, ez jó, de nem feltétlenül van így. Azért, mert van, aki a pont télen, amikor egy ilyen bezártságban van, és valakitől egy nagy kedvességet kap, és nagy szeretetet kap, akkor teljesen másképp értékeli, és akkor sokkal előbb gyümölcsözik az a szerelem, vagy létrejön. Ez szerintem a nyár az azért jó, mert nyáron van egy pozitív, én mindig azt mondom mindenkinek, pozitívan kell hozzáállni, nőknek főleg mondom, pozitívan kell hozzáállni ahhoz, hogy igen, jól érzem magam a bőrömben, és onnantól kezdve már elindul az élete. Mert hogyha nagyon akarok egy férfit, az soha nem fog összejönni. Ez így van, viszont az mondjuk, hogy ez az arcelemzés, ez mondjuk tanulható? Egy bizonyos részig. Csak azért kérdezem, mert ugye te most nagyon előnyös vagy, mert bárkivel találkozol az utcán, arcelemzésből ki tudod őket nyitni. Igen, látom. Na, erre a képességre látom, nekem is szükségem van. Jó, majd a jövőben. De figyelj, szerintem aki kinyit, tehát aki mondjuk találkozol egy új emberrel, és azért azt lehet látni a tekintetéből, tehát nem véletlen az, hogy valaki meglátni és megszeretni. Nem, csak hogy nem néztél be még soha senkit az életedben? Hát jó, de néha előfordul. Ez ugyanaz, mint a jóslásnál, hogy emberismeretből nem jósolhatunk, mert hogy kifelé egy teljesen más embert mutat, mint ami belül van. Hány évig tudnak szerinted egyébként mondjuk emberek úgy állarc mögé bújni, hogy mondjuk abszolút nem a személyiséget mutatják? Én azt mondom, 6 hónap. Nem évek, 6 hónap. Utána nem tudja tartani? Nem tudja tartani, megpróbálja, de kijön belőle. Szóval 6 hónap az, amikor például egy nő egy nősemberrel akar összekerülni, és a nősember azt mondja neki, hogy... Szerető viszonyban nem menjünk bele, viszont Gazsi Gizi tegéznél kifatják a 30-as 5-15-93-99 es telefonszámon, és a műsor végén visszavárunk. Szeretők nincsenek. Nagyon gyorsan lezártod ezt a részt. Nagyon.